Sziasztok, ez itt a Pilot Podcast következő adása, én Hóbor András vagyok, és ezúttal az alapokkal fogunk foglalkozni, az alkohollal fogunk foglalkozni, annak a kémiáját, illetve a biológiáját fogjuk körbejárni, és ehhez segítségemre lesz nagyon jó barátom, dr. Virág Dávid, kutató, gyógyszerész. Szia Dávid, köszönöm szépen, hogy elfogadtad a meghívást. És szia András, köszönöm a meghívást. Azt mindenképpen kérted tőlem, hogy szögezzük le ugye az elején, hogy alapvetően neked amúgy nem az etilalkohol a kutatási témád, viszont onnantól kezdve, hogy egy gyógyszerészi végzettséged van, te ugye erről kompetensen tudsz egyébként nyilatkozni, hiszen a gyógyszerész tanulmányoknak a része az, hogy az etilalkoholról is tanultok. Igen, többé-kevésbé helyes. És akkor mielőtt belevágnánk egyébként a konkrét taglalásába a kérdéseknek, annyit mondja el, Léci, hogy neked egyébként alapvetően az alkohol, illetve az alkoholfogyasztással mi az alapállásod? Te hogy viszonyulsz ehhez? Mint az én személyes életemben szoktam-e alkoholt fogyasztani? Így van. Hát egyre ritkábban, ahogy egyre idősebb vagyok. Előfordul, de egyre ritkábban. Ez egészségügyi megfontolások miatt van így, vagy egyszerűen így alakult, vagy bármi más? Kicsit egészségügyi megfontolások, kicsit pedig amiatt, hogy egyre ritkábban van alkalmam rá. Jó, tehát akkor egyébként abstinens nem vagy, különösebb ellenérzésed akkor nincs ezzel kapcsolatban. Ezt csak azért akarom leszögezni egyébként, mert ugye nyilván ugye azokról, amikről fogunk beszélni, ezek tudományosan megállapított tények lesznek, amikről majd mesélsz. Ugyanakkor nyilván azért a tényeket is lehet így, meg úgy, meg amúgy magyarázni, de akkor alapvetően te egyébként egy ilyen, mondhatjuk azt, hogy tulajdonképpen egy ilyen semleges jellegű álláspontot tudsz ezzel kapcsolatban elfoglalni. Igen, abszolút. Jó, na és hát akkor tényleg induljunk a legalapabb alapvetésektől, tehát hogy magát az alkoholt, az etilalkoholt, ami ugye a égetett szeszes italokban, illetve az összes többi szeszes italban is ugye leginkább előfordul. Ezt hogyan tudjuk elhelyezni így a különböző vegyületek között, így a rengetegféle vegyület közül, ami a világon létezik, illetve fogyasztjuk adott esetben? Tehát az etilalkohol, vagy etanol, vagy szokták még borszesznek is nevezni, ez egyetlen molekula egy népes vegyületcsaládban, amit alkoholoknak nevezünk. Az alkoholok, ha nagyon picit belemeltünk a kémiába, akkor egy szénhidrogén láncból és egy oxigént, illetve hidrogént tartalmazó funkciós csoportból, az úgynevezett hidroxil csoportból állnak, és fontos még az, hogy az a szénatom, amihez ez a hidroxil csoport kapcsolódik, ez telített kell, hogy legyen. És ugye attól függően, hogy ez a hidroxil csoport hova kapcsolódik a szénhidrogén lánchoz, illetve hány ilyen alkoholos hidroxil csoport van, és emellett még a szénlánc is nagyon sokféle lehet. Ez egy borzasztóan nagy és nagyon sok tagot számláló vegyületcsoport. És akkor az etilalkoholon kívül, amik ilyen úgymond ismertebbek lehetnek bárki számára, azok melyek egyébként még? Hát talán még a metilalkohol, vagy metanol az, ami a legismertebb. Ugye ez az alkoholos italoknak is nagyon kis koncentrációban megtalálható, illetve iparban oldószerként is használják. Talán ami még ismertebb alkohol molekula az etilenglikol, a fagyállónak a komponense, az izopropilalkohol, amit fertőtlenítésre használnak, és akkor tulajdonképpen egyébként még ide tartozik a koleszterin is, ami a sejtmembránoknak egy fontos alkotó része, illetve sok biológiailag fontos molekulának a kiindulási anyaga, például vitaminok, epesavak, de az alkoholok csoportjába tartozik a mentol is például. Tehát, hogy akkor itt a metilalkohollal kapcsolatban van egy ilyen közkeletű vélekedés, vagy egy ilyen régóta fönnálló tudás azzal kapcsolatban, hogy ugye azt, hogyha azt fogyasztod, akkor megvakulsz. Ez így van-e? A metilalkohollal kapcsolatban? Igen. Igen.
Tehát nagyon kis mennyiséget, ez, ha jól tudom, akkor ez nagyon, nagyon szigorúan szabályozva van, hogy az alkoholos italok azok mennyi metanolt tartalmazhatnak. Ezt a kis mennyiséget az emberi szervezet ezt képes tolerálni, nagy mennyiségben viszont valóban vakságot okozhat, illetve még nagyobb mennyiségben pedig akár halálos is lehet a nagy mennyiségű metilalkoholnak az elfogyasztása. Nem is maga a metilalkohol egyébként, ami a bajt okozza, hanem a metilalkoholból különböző bomlástermékek keletkeznek. Ezek a bomlástermékek, ezek gátolják az energiatermelést, és ez úgy függ össze a vaksággal, hogy a retinának és a látóidegnek, és a látóideg, ami a leginkább érzékeny ennek az energiatermelésnek a hiányára. Tehát ezek azok, amik az először felmondják a szolgálatot metanolfogyasztás esetén, és ez így függ össze a vaksággal. Jó, tehát hogy az első ilyen közkeletű vélekedés, akkor az tulajdonképpen akkor igazoltnak tekinthető, tehát ez valóban így van, akkor ezt alá tudod támasztani. Ezt azért is akarom csak kiemelni, mert ugye a beszélgetés során a későbbiekben több ilyen urban legendet fogunk tulajdonképpen még így górcső alá venni, és akkor nyilvánvalóan egy szakmai választ kapunk arra, hogy ez tényleg úgy van, vagy nincs úgy, de akkor egyébként a metilalkohol az tényleg egyébként vaksághoz, vagy akár halálhoz is vezethet. És akkor most kifejezetten az etilalkohollal kapcsolatban hogyan jön létre alapvetően, mert ugye ez nem magától adódik, tehát nem a periódusos rendszerben létező elem, hanem ugye ez egy elég komplex vegyület, ahogy mondtad is. Hogy tud ez létrejönni a természetben? Tehát az alkohol a természetben erjedés útján jön létre, ezt élesztő gombák végzik, és tulajdonképpen az üzemanyag ehhez az alkoholos erjedéshez az a cukor, és ez fog átalakulni etilalkohollá. Ugye ez az, amit az alkoholos italok készítésénél, ez az a biológiai folyamat, vagy biotechnológiai folyamat, amit kihasználnak. És ugye itt ennek van egy olyan limitáló tényezője, hogy az élesztő gombák azok körülbelül olyan 10-15%-os alkoholkoncentráció, amit még elviselnek. Ezután ők is elpusztulnak a saját maguk által termelt alkoholba, és ugye itt jön képbe a lepárlás, amivel ugye sokkal nagyobb koncentrációjú alkoholos italokat lehet előállítani, azzal, hogy az alkoholt elpárologtatjuk a cefréből, jól mondom? Cefrének hívják. Tulajdonképpen igen. És így tulajdonképpen elválasztható a cefrének a többi komponensétől. És ami a párlatban már megtalálható, az egy sokkal nagyobb alkoholra nézve sokkal nagyobb koncentrációjú végtermék. Jó, tehát azt akkor arra mindenféleképpen szeretnék ráerősíteni, tehát hogy ugye az alkohol az kifejezetten ugye erjedéssel jön létre. Tehát a lepárlás, mint technológia, az ugye kifejezetten arra szolgál, hogy egyébként ugye az alkoholnak a koncentrációját növeljük, tehát nem az hozza létre egyébként az alkoholt. Ezt azért én fontosnak tartom egyébként így ezt tisztázni, bár nyilván sokan, akik nézik ezt az adást, ők ezzel tisztában vannak, de akik pedig nem, akkor azoknak pedig akkor mindenképpen legyen egy ilyen kis egyértelműsítő, meg ilyen plusz info. Oké, tehát hogy ugye lepárlással ugye koncentrálni tudjuk az alkoholnak a mennyiségét, vagy hát az alkohol koncentrációját tudjuk növelni, viszont ugye a párlatban ugye nem csak kizárólag etilalkohol és víz van, még a vodkában sem teljesen, ami ugye egy ilyen rendkívül neutrális párlat igazából. Mik azok az egyéb anyagok, amik egyébként egy párlatban megjelenhetnek? Nyilván ugye az etilalkoholt azt egyébként már említetted, tehát mondtad, hogy ugye mármint a metilalkoholt. Bocsánat, valóban, igen, a metilalkoholt azt említette, tehát hogy ugye nagyon-nagyon kis mennyiségben ugye az is része a párlatoknak, csak ugye ez tolerálható az emberi szervezet által kis mennyiségben. Mik azok egyébként, amik az alkoholnak az illatanyagait, aromáit, illetve ízjegyeit tudják adni? Mik ezek a vegyületek?
Ezek is ezek nagyon sokfélék lehetnek. Ezekre egyébként az angol szakirodalom congenerként hivatkozik, magyarul talán a kísérőanyag az, ami a legpontosabb kifejezés rájuk, és ezek ugye egyaránt jöhetnek magából az alapanyagból, ezek lehetnek a fermentálásnak a melléktermékei, illetve ugye az érlelés során, például egy hordóban, tehát a hordóban történő érlelés során onnan is kioldódhatnak még anyagok az italba, innen is származhatnak, illetve ugye maga a lepárlásnál ugye nem csak az a cél, hogy a termékben az alkohol koncentráció nagyobb legyen, hanem tulajdonképpen ezeknek a kísérőanyagoknak is az összetételét és mennyiségét még finomhangolni tudják. Szóval, ahogy említettem, ezek nagyon sokfélék lehetnek. Mondtuk már a metanolt, mint az alkoholos erjedésnek egy termékét. Szintén ilyen alkoholos erjedés melléktermékként acetaldehidet is tartalmazhatnak, illetve az etilalkohol és a metilalkohol mellett még hosszabb szénláncú alkoholokat, ezeket azt hiszem, hogy kozmaolajoknak szokták hívni, illetve nagyon gyakran tartalmaz még észtereket. Ezek az észterek azok, amik a gyümölcsös ízt, aromát kölcsönzik az italnak, illetve a fahordóban történő érlelés során kioldódhatnak még úgynevezett fenolok is, és hogyha jól tudom, akkor például a skót viszkinek ezért a füstös ízjegyeiért ezek a fenolok azok, amik felelnek. És ami még szerintem egyébként ezzel kapcsolatban érdekes, hogy ezek a kísérőanyagok, amiből italtól függően rengetegféle is megtalálható, ezek gyakorlatilag az italnak az új lenyomatát képezik. Tehát ezeknek a kémiai úton történő analízisével azt is meg lehet állapítani, hogy mondjuk az adott ital az eredetie vagy sem. Ilyen célra is ki lehet használni ezt a kísérőanyag profilt. Ugye úgy fejezted ki magad, hogy az italoknak tulajdonképpen az új lenyomatait tartalmazza, tehát egy olyan összetevő halmaz, ami ugye az adott italra jellemző. Ez nyilván minden esetben, minden párlattal, minden egyéb jellegű itallal így van, de ugye általában például, és akkor evezzünk egy kicsit más témára, vagy a következő témánkra, ugye általában véve a gyógynövény likőröknek is ugye egy nagyon meghatározott receptúrájuk van, sőt, bizonyos szempontból ugye ezek valójában összetettebbek, mint mondjuk egy sima, egy alapanyagos párlat, hiszen ugye itt adott esetben több 10 gyógynövényt is felhasználnak egy-egy italnak az előállításához, és ugye meghatározott arányban ráadásul, és ugye ezeket a recepteket ugye nagyon féltve szokták őrizni. Itt én tennék rögtön egyébként egy ilyen különbségtételt, ugye gyógynövények, illetve milyen fűszernövény jellegű anyagok a szeszben ugye egyrészt előadódhatnak úgy, hogy ugye egy gyógynövény likőrnél általában ugye áztatással történik a mindenfajta íz, illetve aromanyagoknak a kinyerése, illetve a gin-készítésnél ugye ott tulajdonképpen az egészet, miután áztatták, ugye újra lepárolják. Egy gyógynövény likőrökkel kapcsolatban van egy ilyen közkeletű vélekedés, illetve hát maguk a likőröknek a reklámja is tulajdonképpen szokta azt tartalmazni, vagy a leírása, hogy egyébként ugye valamilyen szinten ugye a gyomorműködést segíti, adott esetben javítja, ugye kifejezetten gyógynövénylikőröket ugye szoktak ugye ilyen aperitív jelleggel is inni tulajdonképpen étvágygerjesztőnek. Mi a helyzet ezekkel kapcsolatban? Tehát az alkoholt a gyógyászatban is használják kivonószerként. Magyarországon is van forgalomban olyan gyógyszerkészítmény, ami gyógynövények alkoholos kivonatát tartalmazza. Az etilalkohol egyébként különösen jó arra, hogy hatóanyagokat vonjon ki gyógynövényekből. Ugye ez a molekula olyan tulajdonságokkal bír, hogy egyaránt a vízben oldható, és a vízben kevésbé oldható tartalmi anyagokat is képes kioldani, tehát a molekuláknak a széles spektrumát. De most az alkoholos likőröknél megpróbáltam megnézni néhány népszerű márkának az összetételét, és ugye azt találtam, hogy ezek szigorúan őrzött receptúra alapján készülnek.
Igazából csak találgatások vannak arra vonatkozóan, hogy pontosan mit tartalmaznak. Ettől függetlenül ezek segíthetik az emésztést, tehát valóban vannak olyan gyógynövények, amik erre alkalmasak, de ilyen tulajdonságokkal egyértelműen felruházni őket azt nem lehet, illetve azt is fontos megemlíteni, hogy amikor az ember azért fogyaszt egy gyógynövényes likört, hogy neki az étvágyát javítsa, vagy esetleg az emésztését segítse elő, akkor azt is mérlegelni kell, hogy ezzel párhuzamosan egy csomó etilalkoholt is bevisz a szervezetébe, meg nem ritkán nem kevés cukrot is bevisz a szervezetébe, tehát azt a kockázat előny arányt azt azért alaposan érdemes mérlegelni. Jó, tehát hogy akkor a gyógynövénylikörök vonatkozásában akkor egyébként valóban lehet egy olyan hatásuk, hogy egyébként tényleg mondjuk serkentik az emésztést, vagy esetleg javíthatják, vagy fölkészítik a bélrendszert arra, hogy egyébként mondjuk utána akkor nagyobb mennyiséget együnk esetleg. Mi a helyzet abban az esetben, hogyha egyébként ez az áztatott, ilyen alkoholban áztatott gyógynövények egyébként lepárlásra kerülnek? Tehát ebben az esetben mi a helyzet azokkal az anyagokkal, amik ugye az áztatott kivonatban tulajdonképpen megtalálhatóak, ezek a párlatban is megtalálhatóak lesznek, vagy adott esetben ezek a hő hatására elbomlanak, vagy mi újság ezekkel? Tehát mindegyik eset lehetséges, amit felvázoltál. Ugye fontos az, hogy az az anyag, az a tartalmi anyag, amit szeretnénk, hogy a végtermékben is benne legyen, az ugye többé-kevésbé hasonló illékonyságú legyen, mint maga az etanol. Különben az elő- vagy az utópárlattal az ugye ez elválasztásra kerül a végterméktől. Mivel a lepárlás során hevítésre hevítjük a keveréket, ezért fontos az, hogy az a tartalmi anyag hőstabil legyen, tehát ne bomoljon el hő hatására, illetve ugye az is előfordulhat, hogy egyáltalán nem is illékony, és akkor nem fog egyszerűen kipárologni a cefréből, és nem lesz a végterméknek a része. Tehát vegyületenként akkor tulajdonképpen eltérő. Igen. Jó, akkor szerintem evezzünk is át arra a témára, hogy mi történik a szervezetünkben akkor, vagy milyen folyamat kezd beindulni akkor, amikor megiszunk egy pohár sört, egy rövidet, akármilyen alkoholt, egy pohár bort. Hogy kezdődik az a folyamat, amikor megisszuk az etilalkohol tartalmazó italt? Hát először is az alkoholnak fel kell szívódnia. Ez már a száj nyálkahártyáján elkezdődik kismértékben. Utána, hogy a tápcsatornában folytatja az útját, a felszívódása a gyomorban is megtörténik, de a felszívódásnak a fő helye az a vékonybél. Ugye innen a véráramba kerül, és eljut a test, a véráramlással eljut a test minden pontjára, de ugye ami talán a legérdekesebb, meg a legjelentősebb az az, hogy ugye eljut a központi idegrendszerbe is. Ehhez át kell hatolnia a véragygáton, de ugye megint az alkohol, az etilalkoholnak a tulajdonságai lehetővé teszik azt, hogy áthatoljon ezen a véragygáton, aminek egyébként az a feladata, hogy a kívülről érkező és potenciálisan veszélyes anyagok azok ne jussanak be a központi idegrendszerbe, és a központi idegrendszer részeként az agyban. Na most a szervezetben az alkohol, az úgynevezett, pontosabban a központi idegrendszerben az alkohol, az egy depresszánsként viselkedik, ami azt jelenti, hogy a központi idegrendszernek a működését lassítja, csendesíti. Most ezt úgy kell elképzelni, hogy az agyban lévő idegsejtek, hogyha mondjuk egy autóhoz hasonlítjuk őket, akkor van rajta gázpedál és van fékpedál. De most az alkohol az azt csinálja, hogy a féket benyomja, és a gázpedál alá pedig tesz egy téglát, így nehezebb lenyomni a gázpedált, és ugye ennek a hatásaként
alakulnak ki, alakul ki az alkoholnak az összes ismert hatása, például az, hogy a mozgáskoordinációt rontja, nyugtató hatása van, szorongást csökkenti, alkoholos befolyásoltság alatt ugye nehezebb új emlékeket képezni. Ez ugye csak részben magyarázza a hatását, befolyásolja még az agy jutalomközpontját is. Ugye itt a dopamin az, amit érdemes megnevezni. Tehát dopamint, ha nem is szabadít fel, de úgy viselkedik az agynak a jutalomközpontja, mint hogyha dopamin szabadult volna fel, és ez megint ugye a gátlásoknak a csökkentésével függ össze. Ugye ennek hatására, ez valamennyire ez egy örömérzetet okoz, illetve azt az érzést, hogy ez, amit csinálok, ez jó, és több kell belőle, és ugye hosszú távon ez ilyen módon a függőséghez is ennek a központnak a befolyásolása hozzájárul, illetve endorfin is felszabadul az alkoholnak a hatására, amit pedig ugye az eufóriával lehet összefüggésben hozni, illetve azzal, hogy egy fájdalomcsillapító hatása is van. Azért mosolyogtam itt magamba egy kicsit az előbb, mert ugye van is egy ilyen sor, aminek ugye ez a mottója, vagy ugye a reklámszlogánja, hogy jutalom a nap végén. Tehát ugye ők nyilván akkor erre így ráéreztek tulajdonképpen akarva akaratlanul. Jó, tehát amiket azért most így ebben a formában felsoroltál, ugye ezek még akár jó dolognak is tekinthetőek. Felszabadultság, örömérzés, nyugtató hatás, stb. És ugye rövid távon ennek tényleg az emberek egyébként nagyon nagy részben ugye learatják a babérjait, vagy hogy mondjam, tehát hogy ugye élvezik ezeket a rövid távú pozitív hatásokat. De nem is kell olyan messzire menni ahhoz, elég csak másnapig tekintsünk arra, hogy egyébként ugye ennek nyilván van egy hátulütője, vagy egy árnyoldala is. Mi történik akkor, amikor másnaposak vagyunk? Mi zajlik a szervezetben olyankor? Tehát a másnaposság az alkohol által kiváltott több különböző folyamatnak az eredményeként alakul ki. Ezekből talán a legjelentősebb az, és ehhez csak így nagyon röviden érdemes áttekinteni, hogy az alkohol hogyan bomlik le a szervezetben. Ugye a lebontásnak a főhelye az a máj, ahol egy enzim, az úgynevezett alkoholdehidrogenáz először acetaldehidet készít az alkoholból, majd ez az acetaldehid, ezt egy másik enzim, az aldehid dehidrogenáz ecetsavvá alakítja, ami már viszonylag ártalmatlannak tekinthető, és ez bekapcsolódik az energiatermelésnek a folyamatába. Az acetaldehid az, ami itt a másnaposságért igazából felelős. Egyrészt hányingert okoz, másrészt gyulladásos mediátorokat szabadít fel, ami egy ilyen általános rossz közérzetet, levertséget eredményez, illetve az agyban található ereknek a tágulásával a fejfájáshoz is hozzájárul. Most a probléma az, hogy az alkoholból gyorsan lesz acetaldehid, de az acetaldehidből lassan lesz ecetsav. Tehát ahogy minél nagyobb mennyiségű alkoholt fogyasztunk el hirtelen, annál nagyobb mennyiségű acetaldehid fog keletkezni a szervezetben, és annál rosszabbak lesznek a másnaposságnak a tünetei is. Ami még fontos, hogy csökkenti az úgynevezett antidiuretikus hormon, vagy más néven vazopresszinnek a felszabadulását. Ez pedig azt eredményezi, hogy a vízvisszatartás csökken a szervezetben, és ezáltal ugye vizet veszítünk, és a vízzel együtt különböző elektrolitokat is elveszítünk. Tehát dehidratáltságot, illetve elektrolit hiányt eredményez, ami ugye szintén hozzájárul a fejfájáshoz, fáradékonysághoz, izomgörcsöknek a kialakulásához.
Amit még esetleg itt érdemes megemlíteni az, hogy a májnak a saját cukortermelő képességét is csökkenti. Ezután egy nagyobb mennyiségű alkohol fogyasztását követően alacsony vércukorszintet is eredményezhet. Amit még érdemes megemlíteni, hogy az alvásminőséget is rontja, a pihentető alvásért nagyon fontos úgynevezett REM fázisnak az elnyomásával, tehát hogyha alkoholos befolyásoltság alatt esetleg úgy is érzed, hogy nagyon jót aludtál, az alvás valójában nem volt pihentető. Nagyon sok mindent elmondtál így egyszerre. Nekem, ami először így szöget ütött a fejembe, ugye utaltál az acetaldehidre, amiről már ugye korábban is beszéltünk, hogy ugye alapvetően tartalmazzák a párlatok, vagy a párlatoknak egy nagy része, vagy az alkoholos italoknak egy nagy része. Ugye itt hoztad be a congener kifejezést, amire ugye azt mondtad, hogy magyarul talán a kísérőanyag az, ami a leginkább megfelelő szó rá. Itt ezzel kapcsolatban egyébként ez mostanában kezd terjedni ez a kifejezés, így a szélesebb körben is, tehát nem csak így a tudományos rétegben, és azt szokták mondani, hogy ugye minél több ilyen van egy italban, ugye annál durvább másnapot okoz. Ezt kezelhetjük igazságként, vagy egyébként érdemes árnyalni ezt a kijelentést, vagy ezzel kapcsolatban mi az álláspontod, vagy hogy tudod ezt? Ez így van, és erre végeztek is kutatásokat. Itt egy ökölszabályt érdemes lefektetni, minél sötétebb egy ital, általában annál több ilyen kísérőanyagot tartalmaz. Tehát a vodka mondjuk nagyon keveset, míg egy vörösbor, brandy vagy egy whisky, az pedig lényegesen többet. És igen, ezeknek a kísérőanyagoknak egy része az valóban hozzájárul a másnaposság kialakulásához. Tehát ez így ebben a formában helytálló. Ez a része a dolognak akkor már nem hangzik annyira jól, mint amikor közvetlenül a fogyasztás után tapasztaljuk ugye az alkoholnak a hatásait. Mit lehet tenni akkor, hogyha már adott esetben kialakult ez a másnap? Mivel tudjuk enyhíteni hatékonyan? Hát enyhíteni olyan nagyon sok módon nem lehet, megelőzni, óvintézkedéseket tenni azt sokkal inkább, hogy kevésbé legyen szörnyű a másnap. Például, hogyha valamilyen érdemes enni mindenképpen, méghozzá valamilyen zsíros ételt, ami az alkoholnak a felszívódását le fogja lassítani, így a májnak egyszerűen több ideje lesz. Nem egy nagy mennyiségű alkoholt kell hirtelen lebontania, hanem lassabban, így ezt az acetaldehid felhalmozódást ilyen módon lehet mérsékelni. Amit még esetleg lehet tenni, az alkohol lebontása ahhoz szükség van néhány vitaminra, főleg B-vitaminokra, illetve magnéziumra, ezért ezeknek a bevitelével szintén valamit tudunk tenni az enyhébb másnap eléréséért. Ha már megkezdtük az ivást, akkor arra érdemes figyelni, hogy ne túl gyorsan igyunk. Most nagyjából egy olyan egyfelesnek megfelelő alkoholmennyiséget képes egy átlagembernek a mája lebontani óránként. Tehát, hogyha tartjuk ezt a szabályt, hogy mondjuk egy egység alkohol per óra, akkor azzal valamennyire lehet mérsékelni a másnapnak a kialakulását, illetve, ahogy az előbb említettem, dehidratációt is okoz, ezért minden elfogyasztott alkoholos itallal, ha egy nagy pohár vizet megiszunk, ez szintén valamennyit tud segíteni. És akkor egy átmulatott éjszaka után, amikor már közelítünk az ágyhoz, akkor szintén érdemes vizet magunkhoz venni. Hogyha lehet, akkor ez a víz ez tartalmazzon elektrolitokat. Ugye azt említettem, hogy ezeknek is tehát a szervezetből az elektrolitoknak az ürülését is elősegíti az alkohol, illetve ahhoz, hogy elkerüljük a vércukorszintnek a leesését, még valami könnyebb étel magunkhoz vétele segíthet ahhoz,
hogy enyhítsük. Elektrolitokat mondtál, ezek nagyobb mennyiségben vannak például az ilyen sportitalokban? Igen, például egy izotóniás ital az egy jó választás ebben az esetben, igen. Van itt ezzel kapcsolatban még egy ilyen közkeletű vélekedés, ugye, hogy ne keverd a különböző italokat. Ez tényleg annyit számít, vagy egyébként igazából mindegy? Valószínűleg nem ez számít, hanem az összes elfogyasztott alkoholmennyiség, meg a káros kísérőanyagoknak az elfogyasztott mennyisége. Tehát valószínűleg nem a keverés, hanem ezeknek az összmennyisége az, ami befolyásolja. Szerintem a keverés az inkább csak olyan szempontból járulhat hozzá a rosszabb másnaphoz, hogy ha keverjük az italokat, többfélét fogyasztunk, akkor talán könnyebb túlzásba esni, mint hogyha csak egyfélét iszunk, és könnyen tudjuk követni, hogy ez most már hanyadik italunk. Jó, tehát ennek valószínűleg akkor nincs akkora jelentősége adott esetben, mint amennyit tulajdonítanak neki. Ugye mostanában ugye az egészségtudatos életmód előre haladtával, ugye az alkohollal összefüggésben egyébként ugye nem csak, bár valószínűleg egyébként ez a leglényegesebb dolog, ugye nem csak az merül föl, hogy ugye hosszú távú hatásai vonatkozásában egyébként ugye nem túl előnyös, sőt kimondhatjuk, hogy káros, de egyébként itt a testsúlyra, vagy a testzsír százalékra gyakorolt hatása is egyébként mostanában eléggé széles körben taglalt. Mi a helyzet ezzel? Az alkohol tényleg hízlal? Mennyire hízlal? A sörtől lesz csak sörhassunk, vagy egyébként ugyanúgy kialakulhat ez rövidtől, bortól, egyéb más jellegű italoktól? Hogy van ez? Jó komplex kérdés. Tehát először is érdemes azt talán tisztába tenni, hogy hízás az akkor lép fel, hogyha a bevitt kalória mennyiség az meghaladja az elégetett kalória mennyiséget. Az alkohol tartalmaz kalóriát, méghozzá grammonként 7 kalóriát, és hogy ezt kicsit kontextusba helyezzük, a fehérje az grammonként 4 kalóriát tartalmaz, a szénhidrát szintúgy 4 kalóriát, a zsír az pedig 9 kalóriát tartalmaz grammonként. Tehát az alkoholnak van kalóriatartalma. Bocs, és akkor a felsoroltakhoz képest csak a zsír az, aminek nagyobb, így mert annak 9. Így van. 7 az alkoholé, visszafelé menve pedig ugye fehérje és szénhidrát együtt 4-4. Igen, pontosan így van. Tehát tulajdonképpen a szénhidrátnál, ami ugye ki van kiáltva, ugye, vagy tehát úgy tartják, hogy ugye egy kifejezetten ugye elhízást támogató anyag is tud lenni adott esetben, akkor annak majdnem a kétszerese egyébként az alkoholnak a kalóriatartalma. Pontosan. És ugye és ez a napi kalóriabevitelünkben ez természetesen számít. Tehát, hogyha valaki fogyni szeretne, de emellett fogyaszt alkoholt, akkor azt neki érdemes tisztában lenni azzal, hogy ezzel mennyi kalóriát vitt be. És ugye ez grammonként tartalmaz 7 kalóriát. Akkor csinálunk egy kis számolást ezzel a számadattal kapcsolatban? Hogy miben hány gram alkohol van, meg akkor az kalória vonatkozásban micsoda? Legstandardebb dolog, egy korsó sör, az nagyjából hány gram alkohol? Hát mondjuk egy ilyen 5%-os sörrel számolva, ez olyan nagyjából 25 gram alkoholt jelent, de ugye azért itt még fontos azt figyelembe venni, hogy az alkoholos italok azok nem ritkán szénhidrátot is tartalmaznak, tehát a sörben is kisebb-nagyobb mennyiségben még szénhidrát is van, tehát az hozzáadódik szintén a kalóriatartalomhoz. Így egy sör az könnyen eléri, vagy átlépi mondjuk a 200 kalóriát, és ez így nagyon durván egy átlagembernek akár a napi kalória szükségletének egyetlen sörből akár ugye 10%-a is összejöhet, hogyha mondjuk olyan 2000 kalória szükséglettel számolunk per nap, tehát ezzel számolni kell. Mondjuk ez egy ilyen aranysztenderd, hogy általában ez a napi 2000 kalória. Ez nagyon-nagyon sok mindentől függ, ugye nemtől, testsúlytól, aktivitástól, ez egy olyan durva becslés. Van, akinek sokkal nagyobb a napi kalória szükséglete, valakinek viszont még ennél is kisebb. Jó, tehát akár, hogyha ezzel számolunk, viszont akkor ugye ez nagyjából a 10%-át, az rögtön lefedi. Így van, egyetlen sör, igen. Sör. Aha.
itt van egy dolog, amit ugye fontosnak tartok kiemelni mindenféleképpen. Ugye az, hogy most akkor egy sört iszol, vagy egy rövidet iszol, az hogy viszonyul egymáshoz egyébként? Kalória szempontjából? Igen, meg hát ugye nyilvánvalóan ez ugye összefügg magával a sima alkohol mennyiséggel is, hogy ugye miben mennyi van. Mert ugye van egy ilyen közkeletű vélekedés, hogy ilyen csak egy sört iszol, ez nem olyan nagy dolog. Uh-huh. És akkor, hogyha valaki meg egy rövidet iszik, akkor te rövidet iszol. Ja, hogy ezáltal több alkoholt visz be. Igen. Hát az ugye a rövideknél ott azért egy elég széles skálán mozog az alkoholtartalom, akár egészen 80%-ig. Hát de most egy átlagos rövid 35-40%-os alkohol tartalommal számolva azért az kevesebb, mint egy sör lényegesen. Uh-huh. Mert hogy ugye az nagyjából, ha jól tudom, akkor az ilyen 13-15 gram kb. Alkoholtartalom per 4 centiliter, ilyen 40%-os. Szemben akkor az ilyen 20-25 gramnyi alkoholmennyiséggel, ugye egy korsó sörben. Egy átlagos sörben, igen. Igen, tehát azért számottevően kisebb valójában ugye az alkoholmennyiség, amit egy röviddel elfogyasztasz. De megint, hogyha most a kalória szempontjából nézzük, akkor megint ugye azt is nézni kell, hogy mondjuk mennyire cukrozott az a rövid ital, amit iszol. Ja, igen, valóban nem mindegy, hogy egy sima cukrozatlan párlat, vagy egyébként egy likört iszol, ami szintén amúgy ugye lehet 35-40%-os simán. De minden esetre akkor az, hogy én csak egy sört ittam, az nem feltétlenül állja meg a helyét abban a viszonylatban, hogy akkor az most sok alkohol, vagy kevés alkohol. Igen. Összehasonlításban így akkor a rövidekkel. Aha. Tehát, hogy akkor mindenféleképpen kijelenthetjük, hogy ugye akkor az alkohol az tényleg jelentős mértékben hozzájárulhat a hízáshoz. Ha igen, azért még egyszer szögezzük le, hogy ugye a hízás az tényleg azon múlik, hogy a napi a elfogyasztott kalóriamennyiség az kisebb vagy nagyobb a kalória szükségletnél. Ha többet fogyasztasz, akkor hízás fog fellépni. És itt a hízással kapcsolatban megint van egy ilyen kis spéci területe ennek, hogy ugye a sörhas kérdése. Azt valóban a sör okozza, úgy általában az alkohol okozza, vagy adott esetben semmi köze nincs hozzá? Jó kérdés. Azt érdemes leszögezni, hogy a sörhas, az szerintem nagyon sokan azt gondolják, hogy az úgy alakul ki, hogy valaki nagyon sok sört iszik, az a nagy térfogatú sör az kitágítja a gyomrát, és ez az, amit tulajdonképpen sörhas formájában érzékel már a külvilág. De igazából nem erről van szó, hanem a sörhasnál az történik, hogy a hasüregben zsír halmozódik fel. Ugye a zsír az leggyakrabban, vagy leglátványosabban a bőr alatt szokott felhalmozódni, de a hasüregben is fel tud halmozódni a különböző szervek körül, vesék, máj, illetve a hasnyálmirigy körül. És ugye ennek minél nagyobb a mennyisége, ez a hasfalat annál jobban kinyomja, és ez okozza ezt a feszes, kerek hasat, ami egyébként kívülről nem feltétlenül tartalmaz sok bőr alatti zsírt. Hogy a sörrel összefügg-e, igen, ez összefügg a sörrel, ugye egyrészt összefügg olyan módon, hogy az alkoholnak a fogyasztása az ugye a napi kalória többlethez hozzájárul. Na ez még az is segíti, hogy a teltségért és az éhségérzetért felelős hormonoknak a szintjét is befolyásolja az alkohol. Ezért van az, hogy az alkoholos befolyásoltság alatt ugye ezzel nagyon sokszor még túllevés is társul ehhez, tehát megéhezik az ember, és ilyenkor jellemzően rossz döntéseket hoz, és nagy kalóriatartalmú ételeket fogyaszt. Mondjuk jó lenne, hogyha csak a nagy kalóriatartalmú ételek lennének a legnagyobb rossz döntések, ja. Amit ilyenkor hoz az ember, de jó, nyilván persze. Hogy egészség szempontjából az hosszú távon egy rossz döntés. Illetve a hormonháztartás is a hosszú távú alkoholfogyasztás az képes úgy befolyásolni, hogy valóban ez a hasüregi úgynevezett viszcerális zsírnak a mennyisége ez növekedjen.
És ezzel összhangban végeztek is azzal kapcsolatban kutatásokat, hogy nagy ivóknál összehasonlították, hogy a bőrük alatt mennyi zsír helyezkedik el, illetve a hasüregben mennyi zsír helyezkedik el, és valóban a nagyivóknál ez a viscerális zsírpárnak a mennyisége vagy mértéke, ez egy olyan 10%-kal nagyobb volt, mint azoknál, akik nem fogyasztanak rendszeresen alkoholt. Uh-huh. Tehát akkor hozzájárulhat, de sörhasat azt alkoholfogyasztás, illetve sörfogyasztás nélkül is el lehet érni. És még talán annyit itt érdemes elmondani, hogy a sörrel ilyen szempontból semmilyen módon nem függ össze, talán esetleg azért a sörhas, illetve angol nyelvterületen is azt hiszem, hogy használják a beer belly kifejezést. Ez olyan módon függ csak össze, hogy azért a sör az más forrásból is jelentős mennyiségű kalóriát tartalmaz, így valóban az összességében az elhízáshoz hozzájárulhat. Jó, ugye az elhízás az már nyilván ugye egy ilyen hosszabb távú hatása akár az alkoholnak, vagy úgy általánosságban véve, ugye elhízni sem egyik napról másikra hízik el az ember, illetve lefogyni sem egyik napról másikra szokott. Akkor nézzük meg egy picit az alkoholnak a hosszú távú hatásait, hogy arról mit mond a szakirodalom, mik ezekkel kapcsolatban most így a viszonylag friss nézetek. Hát, hogyha megnézzük erre vonatkozóan a WHO-nak a legújabb ajánlásait, akkor azért azt láthatjuk, hogy egy egészséges életmódba azért nehezen illeszthető be a rendszeres alkoholfogyasztás. A WHO több mint 200 betegség kialakulásával hozza összefüggésbe az alkoholfogyasztást, illetve a bizonyítottan rákkeltő anyagok közé sorolja. Itt ugye volt több ilyen hosszantartó kutatás is ezzel a témával kapcsolatban, hogy az egyik ilyen például ugye a francia paradoxon, ami a francia gazdáknak az életmódját, illetve az élettartamát vizsgálta, és itt nyilván különös hangsúlyt kapott az a tény ebben, hogy ugye azért a franciák elég sok alkoholt fogyasztanak, ugye európai viszonylatban, főleg bort egyébként, és ezt vetette össze, hogy függ össze ugye az alkoholfogyasztás és a várható élettartam tulajdonképpen. Ugye csak annyi kiegészítést tennék, hogy nem csak a francia gazdák, de a teljes francia populációban azt tapasztalták, hogy nagyon kevesebb a többi európai országhoz képest a koszorúér betegség. Annak ellenére, hogy mondjuk a diétájuk az nem feltétlenül egészségesebb. És ugye itt több elmélet is lábra kelt azzal kapcsolatban, hogy ezt mi okozhatja, és igazából ezek közül volt a legnépszerűbb az, hogy a franciák sok bort fogyasztanak, és a bornak a tartalmi anyagai, azok közül is a resveratrolt emelték ki. Ugye ez okozhatja ezeket az előnyös hatásokat, amiért a franciákat kevésbé érinti a koszorúér betegség. És akkor ezen felbuzdulva több kutatást is végeztek, resveratrolnak az alkalmazásával. Egerekben tényleg azt tapasztalták, hogy a szív- és érrendszer védő hatása van, antioxidáns hatása van. Utána humán vizsgálatokban ez már közel sem igazolódott vissza ennyire szépen, de inkább azt mondanám, hogy nagyon ellentétes ellentmondásos eredmények születtek. És ami viszont ezeknek a kutatásoknak a többségében közös volt, hogy a resveratrolt azt olyan dózisban alkalmazták, amit hogyha borból kéne fedezni, akkor az körülbelül naponta csak nagyon durván 50 liter bor elfogyasztásával lehetne azt a resveratrol mennyiséget fedezni, amit ezekben a kutatásokban alkalmaztak. Tehát ez ilyen szempontból ez az elmélet, ez megdőlni látszik, és később kiderült, hogy ez tényleg inkább az egészséges diétával függ össze, illetve azzal is, hogy Franciaországban egy kicsit máshogy vezetik a statisztikákat a koszorúér betegségekről.
de ez így ebben a formában, ez nem állja meg a helyét. Uh-huh. Tehát tulajdonképpen akkor végig követtük így az alkohollal kapcsolatos folyamatot, tehát ugye megnéztük, hogy miből van, illetve milyen anyag ez tulajdonképpen így kémiai szempontból. Megnéztük, hogy ugye rövid távú hatásai, hosszú távú hatásai, stb. Szerintem még van néhány ilyen urban legend, amit esetleg taglalhatnánk, hogy akkor azt vagy meg tudjuk cáfolni, vagy egyébként meg tudjuk erősíteni, hogy ez tényleg így van. Van egy ilyen közkeletű vélekedés, hogy az alkohol egyébként az melegít, tehát van egy ilyen melegítő hatása, sőt, tehát ez nem feltétlenül csak vélekedés, hanem ugye ezt tapasztaljuk is magunkon, tehát abszolút van egy ilyen jellegű tapasztalat, viszont ha jól tudom, ennek van egy másik oldala is, tehát hogy ez nem annyira egyértelmű, hogy az alkohol melegít. Igen, most az alkoholnak értágító hatása van. Hogyha a bőrnek az erei kitágulnak, akkor az ugye azt jelenti, hogy a központból friss vér érkezik a bőrbe. Ugye ez a vér meleg, és a bőrben található hőérzékelő receptorok ezt úgy értelmezik, hogy felmelegedett a környezete. Viszont a valóságban az történik, hogy az újonnan érkező friss vér, tulajdonképpen a hőleadás segíti elő a bőrön keresztül, tehát hogy például hideg időben alkohol fogyasztásával valóban azt az érzést érhetjük el, hogy melegít minket, de a valóságban épp ellenkezőleg történik a folyamat, az történik, hogy a kihűlést segíti elő, és ugye ennek nagyon komoly veszélyei is vannak, hogyha gondoljunk csak például az utcán élő hajléktalanokra, akik ugye alkoholfogyasztással próbálják enyhíteni a nehézségeiket. És akkor ez kontraproduktív egyébként. Teljes mértékben kontraproduktív, igen. Igen, tehát úgy érzed, hogy melegít, de valójában épp, hogy a kihűlésedet segíti elő. Uh-huh. Tehát akkor ez nyilván egy olyan dolog, amivel vigyázni kell. Akkor igen, és még ugye, mit csinálunk, amikor fázunk, ugye elkezdünk dideregni, és ezt a reflexet is elnyomja az alkoholnak a fogyasztása. Tehát a didergés az ugye azt segíti elő, hogy hőt termeljen az izmoknak a gyors összehúzódásával és relaxációjával. Ez a folyamat, ez hőt termel, ezért didergünk hidegbe. Ezt is csökkenti, ezt is elnyomja az alkohol fogyasztás, tehát még ilyen ezen a jelenségen is keresztül is hat. Uh-huh. Egy másik ilyen jellegű történet, ami úgymond gyakran megeshet egyébként, ez ugye csak egy konyakos meggyet ettem, és mégis ugye megállított autóval a rendőr, megfújtam a szondát, és hogy akkor mutat-e valamit, nem mutat valamit. Van egyébként egy olyan extrém példa is, hogy ugye akár, hogyha egy picit régebbi gyümölcsöt, egy picit túlérettebb gyümölcsöt fogyasztasz, már adott esetben az is például a szonda által kimutatható, és egyébként annak akkor nyilvánvalóan ilyen egyéb vonzatai is vannak így rendőrségi szempontból. Igen, én úgy tudom, hogy vannak is ilyen dokumentált esetek, amikor ez valóban fals pozitív eredményt eredményezett egy közúti ellenőrzésnél. Ugye az alkohol szonda az a véralkohol szintre kíváncsi, és ezt ugye úgy mutatja ki, hogy a vérben lévő alkoholt az a tüdőben, mivel ugye illékony, elpárolog, és amikor kilélegezzük a tüdőnkben lévő levegőt, akkor ezt képes lemérni, és utána ebből következtet vissza a véralkoholnak a szintjére. Na most vannak dokumentált esetek, amik arra vonatkoznak, hogy egy ilyen kis mennyiségű alkohol, hogy az ember elfogyasztott egy túlérett gyümölcsöt, amiben nyilván egy valamilyen mértékű fermentáció már végbe ment. Ez az alkohol szondában, ez bizony jelzést adott le. Most azt nem vagyok tisztában azzal, hogy Magyarországon pontosan jelenleg mi
gyakorlat a szondázásban, illetve azzal sem, hogy milyen készülékeket használnak, de az egészen biztos, hogy a modern készülékek azok képesek megkülönböztetni egymástól ezt a szájalkoholt, meg a légalkoholt, méghozzá olyan módon, hogy folyamatosan rögzítik a kifújásnál a szondába érkező alkohol mennyiséget. Ami a szánkban van, az először érkezik meg a szondába, és ez jellemzően egy ilyen tüskét eredményez a görbén. A tüdőből érkező alkohol, annak pedig folyamatosan nő a mennyisége, és utána pedig egy ilyen állandó szintet vesz fel, ilyen módon meg tudja különböztetni. Illetve még azt is érdemes itt elmondani, hogy ugye ez az alkohol, ez nagyon gyorsan ugye eltávozik a szájból, tehát ez valószínűleg csak akkor történhet meg, hogyha ez tényleg közvetlenül a túlérett gyümölcs elfogyasztása után történt. Egy 10-15 perces várakozás alatt ez valószínűleg teljesen kimutathatatlanná válik. Tehát van benne némi realitás. De azért általában véve inkább ugye ez szokott a standardebb lenni, hogy mondjuk valami alkoholos csoki, ilyen konyakos megy, vagy valami, ami már egyébként ugye ténylegesebb módon tartalmaz alkoholt sem, mint mondjuk az érett gyümölcs, ami akkor, ahogy mondtad, akkor az hamarosan egyébként egy negyed órán belül akkor már nincs is ott tulajdonképpen, és a szonda számára akkor értelmezhetetlen. Míg a másik esetben pedig azért akkor ez több alkoholt érint, vagy hogy mondjam. Igen, itt már igazából szerintem, mert ez is szintén azért elég kis mennyiségű, itt inkább arról van szó, hogy az a készülék, amivel a mérést végzik, az mennyire érzékeny, mi ez a kimutatási határ, amit képes megbízhatóan kimutatni. Van még egy dolog, ami így sokszor felvetődik, ugye az agykárosító hatása az alkoholnak, hogy ha megiszol, tudom én, egy rövidet, vagy egy sört, vagy valamit, akkor agysejtek ezrei elpusztulhatnak azáltal. Ez tényleg így van, vagy egyébként ez csak jól hangzik? Vagy igen, nem hangzik jól, de hogy ez hangzatos. Igen, ez valóban szokott így hangzani, hogy egy pohár sör 10 000 agysejtet pusztít el. Ez így ebben a formában nem állja meg a helyét, ez egy városi legenda. Az alkoholfogyasztás az idegsejtek közötti kapcsolatokat képes roncsolni átmenetileg, de ezután az abszinencia időszakában ez az állapot regenerálódik. Na most a más kérdés a tartós alkoholfogyasztásnál. Itt valóban hosszú távon károsodik az agy, illetve vannak az agynak olyan területei, amelyeknek a térfogata az kifejezetten csökken ennek a hatására. De ezt inkább úgy kell elképzelni, mint hogyha van 100 lufid, mind a 100 lufinból kiengeded a levegőnek a felét, akkor még mindig van 100 lufid, csak már mondjuk nem olyan szépek, nem olyan kerekek. Egyébként előfordulhat olyan is, hogy az alkohollal összefüggésben, hogy tehát az agysejteknek a pusztulása, ez inkább viszont úgy szokott történni, hogy azt érdemes tudni, hogy az alkoholfogyasztás az a B1 vitaminnak a felszívódását gátolja. Megint vegyünk egy alkoholistát, aki nagyon sokat iszik, a B1 vitamin nem tud felszívódni, és ezzel még az is társul, hogy a diétája is nagyon rossz, úgyhogy egyébként is nagyon keveset, vagy visz be ebből a vitaminból. Ez viszont, ez a B1 vitamin viszont nagyon fontos az agysejteknek az energia termeléséhez, és amikor ez kiürül, akkor ez valóban eredményezheti az agysejteknek a pusztulását. Tehát hosszú távon. Igen. Jó, nagyon szépen köszönöm akkor, hogy ezt mind megosztottad velünk, és meséltél ezekről a dolgokról. Nyilván még lehetne sok vonatkozásában ezt taglalni, de azt gondolom, hogy ez mindenféleképpen egy nagyon jó összefoglalása volt ennek a témának.
Én remélem, hogy senkinek effektíve a szószoros értelmében azért nem vettük el a kedvét attól, hogy minőségi alkoholt kis mennyiségben felelősségteljes módon fogyasszon, ha úgy érzi. Nyilvánvalóan azt a végkövetkeztetést azt mindenféleképpen ki kell jelenteni, hogy ez semmilyen esetre sem szolgálja az embernek az egészségét, ez sajnos egy tagadhatatlan tény. Ugyanakkor nyilvánvalóan ugye egy felelősségteljes felnőtt ember, én azt gondolom, hogy ugye a tetteinek a következményeit mindenféleképpen viselnie kell. Ezeknek a tényeknek az ismeretében én azt gondolom, hogy egyébként mindenki el tudja dönteni, hogy ő neki milyen mértékben, milyen gyakorisággal fér bele az alkoholfogyasztás. Úgyhogy nagyon szépen köszönöm a figyelmet, és találkozunk egy következő epizódban. Sziasztok!